A kézilabda az egyik legnépszerűbb sportág Magyarországon, a válogatottak és a klubcsapatok sikerei hatására nagyon sok fiatal veszi kezébe a labdát. A szövetség szakmai igazgatója Zsiga Gyula országjárása során igyekszik tapasztalatot cserélni a képzésben érintett szakemberekkel, annak érdekében, hogy egységes irányelvek alapján neveljék a fiatalokat a pályán és azon kívül is. Nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy olyan nevelési és fejlődési lélektani dolgok is bekerüljenek a képzésbe, amelyeket sokan úgy vélnek, hogy nem annyira fontos, és a hétvégi mérkőzésekre való győzelmi mámorban úszva próbálják taktikai jelleggel megtölteni az edzéseket. Nekünk nagyon lényeges az, hogy kicsi sportember palántákat neveljünk, és majd idővel ők legyenek majd jó kézlabdások, nem fordítva, hogy jó kézlabdások legyenek serdülő szintig, és aztán mire felnőttek lesznek, kiégnek a sportágból. Mi az utánpótlás nevelésnek a stratégiát ebben látjuk, hogy lehetőség szerint azonos szintre hozzuk a különböző képzési területeket, független attól, hogy ez most kis település, nagyváros, vagy tradicionálisan nagyklub, vagy kisklub. Nagyon lényegesnek tartjuk azt, hogy az általunk kitalált, vagy megálmodott szisztéma szerint egységes képzési reformot hajtsunk végre. Az elmúlt év végén létrehozott szakfelügyelői rendszer feladata a szakmai mentorálás. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében 196 regisztrált utánpótláskorú kézilabda csapat van, amelyeket Falcsik Miklós és Rácz Sándor igyekszik segíteni. A Tahóban feltüntetett csapatokat, teljesen a felnőtt csapatig az utánpótlás teljes vertikumát kell látogatnunk, és egy-egy ilyen látogatás során az ott folyó csapatnak a korosztályhoz mérten megszabott és elvárható edzés munkáját kell, illetve az edzést tartó kollega vagy kolléginának a edzés vezetéssel kapcsolatos pedagógiai szakmai dolgait kell nekünk mentorálni, észrevételezni, kisegíteni, előrehaladásukat segíteni. Zsiga Gyula Nyíregyháza mellett Kisvárdán és Fehérgyarmaton is tekintetnek edzéseket, valamint egy szakmai fórumon találkozott a megyében dolgozó szakemberekkel.